Ha szülőként nézed, talán nem érted, mi olyan izgalmas a Minecraftban. Lehet, hogy csak színes kockákat látsz, amikből a gyereked valamit épít, vagy csak azt veszed észre, hogy órákra eltűnik a képernyő előtt. De valójában a Minecraft sokkal több, mint egy egyszerű játék. Egy egész világ, ahol a gyerekek szabadon alkothatnak, felfedezhetnek és tanulhatnak is. Gondolj csak bele, a gyereked annyira belemerül a játékba, hogy szinte megszűnik körülötte a külvilág. Ez nem véletlen. A Minecraft úgy lett megalkotva, hogy teljesen magával ragadja a játékosokat, és lehetőséget adjon nekik arra, hogy a saját tempójukban fedezzék fel a világot, építsenek, vagy akár kalandozzanak. Ez a videó segít megérteni, miért ilyen népszerű a Minecraft. Nem véletlen, hogy a világ legkelendőbb játéka lett. Több mint 300 millió példányban kelt el világszerte. Ez azt jelenti, hogy szinte mindenhol játszanak vele, a gyerekek pedig közös nyelvet találnak benne, függetlenül attól, hogy honnan jönnek. A gyerekek mindig is szerettek építeni. Gondolj csak a homokvárakra a játszótéren, a legóból készült várakra a nappaliban, vagy a takarókból épített bunkerekre. Ezek mind-mind a kreativitásról, a képzelet szárnyalásáról szólnak. Az építés öröme, a saját világ megalkotása már egészen kicsi korban is jelen van. A Minecraft ezt az ősi vágyat ülteti át a digitális térbe. Itt a gyerekek ugyanúgy építhetnek, alkothatnak, mint a valóságban, csak éppen végtelen lehetőségekkel. Nincsenek fizikai korlátok, nincs rendetlenség, és minden egy kattintással megváltoztatható. Egy pszichológus szerint az építés az emberi túlélés alapja volt. Az őseink kunyhókat, eszközöket, menedékeket készítettek, hogy megvédjék magukat és családjukat. Ez a vágy ma is bennünk él, csak most már nem fából vagy kőből, hanem digitális kockákból építünk. A Minecraftban a gyerekek újraélhetik ezt az alkotó folyamatot, miközben fejlődik a probléma megoldó képességük és a kreativitásuk. A játék nem csak az építésről szól. A Minecraft lehetőséget ad a gyerekeknek, hogy felfedezzék a világot, kísérletezzenek és szabadon kifejezzék magukat. Saját karaktert alkothatnak, egyedi világokat hozhatnak létre, és kipróbálhatják, milyen érzés valami teljesen újat teremteni. Ez a szabadság és önkifejezés sok gyerek számára felszabadító élmény. Ráadásul a Minecraft közösségi élményt is nyújt. A gyerekek együtt játszhatnak, közösen építhetnek, vagy akár versenyezhetnek is egymással. Az online világban barátokat szerezhetnek, megtanulhatnak együttműködni, és közösen oldhatnak meg problémákat. Ez különösen fontos lehet azoknak a gyerekeknek, akik a valóságban nehezebben barátkoznak. Az iskolákban is egyre többen használják a Minecraftot tanulási eszközként. A gyerekek játék közben tanulhatnak matematikát, történelmet vagy akár programozást is. A tanárok kreatív projekteket adhatnak ki, amiket a diákok a játékban valósítanak meg, így a tanulás élménnyé válik. A Minecraft tehát nem csak kreatív, de tanulási eszköz is lehet. Fejleszti a probléma megoldó képességet, a csapatmunkát, és segít abban, hogy a gyerekek megtanuljanak együtt dolgozni egy közös célért. A játék során gyakran olyan kihívásokkal találkoznak, amiket csak közösen tudnak megoldani. Sokan tapasztalják, hogy a Minecraft segít a gyerekeknek elérni a flow állapotot. Azt a mély koncentrációt, amikor teljesen belefeledkeznek abba, amit csinálnak. Ez nem csak a játékban, hanem a tanulásban és más tevékenységekben is hasznos lehet, hiszen fejleszti a figyelmet és a kitartást. Természetesen fontos, hogy a képernyőidő egyensúlyban legyen. A szülőknek érdemes közösen szabályokat alkotni, megbeszélni a gyerekekkel, mikor és mennyit játszhatnak. Ha ezt jól csináljuk, a Minecraft nem ellenség, hanem egy fantasztikus lehetőség lehet a fejlődésre. Összefoglalva, a Minecraft nem csak egy játék, hanem egy modern játszótér, ahol a gyerekek tanulhatnak, fejlődhetnek, és közben jól is érzik magukat. Ha nyitottan állunk hozzá, rengeteg pozitívumot fedezhetünk fel benne. Forrás: BBC Future.